Sosem gondoltam volna, hogy a rugózó technika valaha vissza fog köszönni a gyógytornában. Azért ez a rugózás nem teljesen ugyanaz, mint a régi technika. Itt igazából a véghelyzetig elvisszük a mozgást, és ott icipici oszcillációkat végzünk, igazából ilyen pulzálást. Úgyhogy hoztam nektek egy ilyen feladatot, amivel a háti szakaszt fogjuk felszabadítani. Állj egyenesen, nyújtózz felfelé fejtetővel, és emeld előre a karod válmagasságig. Hajlítsd be a könyöködet, fordítsd el a törzsödet az ellenoldalra, miközben a csípőd stabilan előre néz. A véghelyzetben végezz apró ritmikus pulzálásokat. Ezzel a mozgással indulj lefelé a csípőd irányába, majd vissza válmagasságba, és végül lefelé átlósan. Végezd el mindkét oldalra 1-2 percig, és figyeld meg, mennyit könnyít a válladon, a háti szakaszon, vagy akár a derekadnál. Ha tetszett ez a videó, akkor kövess be, hogy ne maradj le a következő videókról, és írd meg kommentben, hogy milyen volt ez a feladat.